Amuhádzsi egy iráni remete, akit széles körben a világ legpiszkosabb emberének ismernek. Híresen került a víz és szappan használatát több mint 60 éven át, abból a mélyen gyökerező félelemből, hogy a tisztaság beteggé teszi. A déliráni Deiga faluban lakva Hádzsi főként egy földbe vájt gödörben és egy kis téglakunyhóban élt, amit aggódó szomszédai építettek neki. Főleg úton elütött állatokból, például sündisznóból és rothadó húsból élt. Régi olajos kannából ivott, higiénia nélküli vízből élt. Ismert volt arról is, hogy állati ürülékekkel töltött pipát szívott, és rendszeresen dohányzott is. A helyiek szerint ezt az extrém remete életmódot választotta, és kerülte a fürdést fiatalkori érzelmi traumák miatt. 94 évesen évekig tartó gyengéd biztatás után a falubeliek végül rábeszélték, hogy évtizedek után először megfürödjön. Sajnos nem sokkal utána megbetegedett, és pár hónappal később elhunyt.